Az Életfa program keretén belül idén harmadik alkalommal ültettek fákat Bonyhádon. A termálfürdő előtti zöld terület után most a Szecskai városrésznél fásítottak a gyermekekkel közösen szüleik. Több olyan család volt, akik nem első fájukat ültették. Mi már olyan szerencsés helyzetben vagyunk, hogy másodjára vehetünk részt ebben a nagyszerű programban, és nagyon örülünk neki, mert nagyon szeretünk itt Bonyhádon élni, és nagyon tetszett ez a kezdeményezés, hogy minden megszületett kisbaba kapjon egy fát, és az előző fánkat is meg szoktuk nézni a bátyússal, hanem is minden nap, de úgy egy héten egyszer járunk arra, mert a közelben van, és most ezt most már ide is megtehetjük, úgyhogy nagyon örülünk neki. A Szecskai részen most 22 új a facsemetét ültettek el. Szempont volt, hogy a családoknak is viszonylag közel legyen, illetve olyan helyet választanak, ahol még szükség van a fásításra. Hosszú évek óta támogatja a város az Életfa program megvalósítását, mondta Filóné Ferenci Bolya. Van, akik már itt hetedik babának, illetve a harmadiknak, tehát mindenfélével találkoztunk, akik a családon belül nem az első fát ültetik. Tettük ezt mindezt azért, hogy erősítsük azt a közösségi tudatot az itt élő fiatal családokban, hogy együtt cseperednek a facsemeték a gyerekeikkel, és talán így a Bonyhádhoz való kötődés is hosszabb távon megmarad. Szerintem ez egy kedves gesztus, és utána ők is így gondolják, ezért tudunk arról örömmel beszámolni, hogy egyre többen jelentkeznek rá. Mivel az elmúlt egy évben 82 bonyhádi gyermek született, ez év végéig még további 47 darab fát ültetnek el a családokkal közösen Bonyhádon.